Az előző részben megvizsgáltuk, hogyan működik az alsó végtagunk, a térdünk, ebben a részben megoldásokat fogunk keresni rá, és később pedig majd gyakorlati tippekkel, ötletekkel is körbe fogjuk járni ezt a témát. A megoldás pedig az, hogy olyan izmokat kell erősíteni, amik ezt a mozgás terjedelmet tudják kontrollálni, kordában tartani. Azt gondolnánk elsőre, hogy az egyik legjelentősebb ilyen izom, a legfontosabb lábizmunk, az a combizom. Ez részben így van, mert a súlyt, a terhet az bírja el, az viseli, amikor behajlik a térdünk, azt tartja a súlyunkat, amikor guggolásból fel akarunk állni, akkor a combizom az, amelyik a nagy munkát elvégzi. Ezért nagyon sokan azt gondolják, hogy most akkor síelni megyek, edzeni megyek, a lábamat akarom erősíteni, akkor jó erősen rámegyek arra, hogy guggolások, vagy megfelelő gépek segítségével a combizmomat megerősítem. A térdünk védelme szempontjából a combizom a legkevésbé fontos. Amikor az időt osztjuk be az edzésre, mert nem végtelen az időnk, akkor a fontosabb dolgokat kell súlyozni, azokat kell előtérbe helyezni, nem a combizom erősítése a legfontosabb. Akkor vajon melyik izmok azok? Ezt a mozgást, ezt alapvetően két helyen hozza létre az emberi test, lent az alszár és a boka környékén, tehát ez a terület egyrészt az, ami nagyon fontos, és meg kell erősíteni, hogy ez kontrollált legyen, a másik oldala pedig fönt a medencém és a csípőm környékén. Tehát ahhoz, hogy a térdemet megvédjem, és jól tudjam használni, és ne kopjon el, kisebb legyen az esélye, hogy szakad, a legfontosabb terület a törzs izmoknak az edzése. A hasizom, a farizom, illetve azért a hát is ebbe beletartozik. Ezeket szokták egyébként kórizmoknak nevezni, tehát a legfontosabb, még egyszer ismételve, has környéke, a fenék, popsi környéke, aminek egyébként az a nagyon-nagyon jó híre, hogyha foglalkozunk a térdünk védelmében, egyben kerekebb lesz a popsink is, tehát alakformáló hatása is lesz. Van még egy izomcsoport, amit nem szabad elfelejtenünk, ezek pedig a térd hajlítók. Azt gondolnánk, hogy a térd az magától is tud hajlani, mert összecsuplik, hogyha a combfeszítők, a nagy combizom elengedi, de nem, a térd hajlítók aktív izommunkája nem csak a térdet hajlítja, hanem egy nagyon-nagyon intenzív védőfunkciót is kifejt. Ezeknek a használata nem ösztönös, tehát ezt meg kell tanulnunk, hogy a comb hajlítókat, hajlítás, nyújtás és mindenféle térdmunka és térdmozgás közben használnunk kell tudni. Ma az a nagyon fontos, hogy értsük meg azt, hogy hogyan működik a térd, és amikor értjük a térd működését, akkor tudunk edzéseket, száraz gyakorlatokat rendelni hozzá. Akkor értjük meg azt, hogy miért nem mindegy, hogy hogyan futunk, miért nem mindegy az, hogy hogyan gyaloglunk, hogy miért fontos esetleg, vagy miért lehet egy jó ötlet az, hogy ne futni járjunk a síszezon megkezdése előtt, hanem gyalogolni járjunk. Bármilyen hihetetlen az, aki viszonylag jó tempóval le tud futni, jó kondícióval, 10-20 kilométereket is, az meglepődik azon, hogy meglepődhetne azon, hogy mennyire nehéz járni, és mekkora edzés hatása tud lenni a gyaloglásnak. Teljesen másképp építi föl az egész mozgásszerkezetünket. Végignéztünk tehát néhány szempontot, hogy mire kell figyelnünk a lábunk használata kapcsán. Vissza fogunk még erre térni, edzéstippekkel, ötletekkel, síntechnikai megoldásokkal. Folytatás következik.